Köszöntök mindenkit. Külön szeretettel köszöntöm János Steinberg általános külügyminiszter helyettes urat, aki régi barátunk, a régiónak nagyon jó ismerője, és nagyon-nagyon örülünk annak, hogy el tudott látogatni most Budapestre. Áttekintettük a legfontosabb kérdéseket transzatlanti összefüggésben, különös tekintettel Magyarország Európai Uniós elnökségére és az ebből fakadó következményekre, követelményekre. Beszéltünk természetesen Nyugat-Balkánról, beszéltünk a NATO csúcs előkészületeiről, beszéltünk Afganisztánról, beszéltünk az energiáról, az energiabiztonságról, és még sok minden más témáról. Én most inkább átadnám a szót kollégámnak, és majd ezt követően talán a konkrét kérdésekről még lesz alkalmam nyilatkozni. Köszönöm szépen. Well, thank you, Mr. Minister. It's a delight and pleasure to be here. Let me begin first by expressing condolences for the terrible loss of life from this environmental incident that you're experiencing. We in the United States stand ready to help in any way that we can, and very strong sympathy for the people here and the loss that's been experienced. For me, it's a great pleasure to be back in Budapest. I spent some time here in the early 90s during that wonderful period of the restoration of democracy in Hungary, and I'm delighted to see the vibrancy and the health of democracy here today. This is a wonderful story, and it's a story to Europe and to the world about the achievements and the successful elections that you've just had. Really remind us of what a valued partner Hungary is in so many ways, and a country that shares our values as well as our interests. And so it was a great opportunity for me to have a chance to explore with the minister how we can continue to work together even more effectively in the future. We did discuss, and I expressed appreciation for the strong role that Hungary is playing in Afghanistan and Kosovo, the importance of a country which is now not just importing security, but providing security to others and playing such a critical role on the global stage. And we talked about how we can continue to work together to ensure the success of that mission. We talked about the exciting agenda of Hungary's EU upcoming presidency, working together on issues of counterterrorism, on issues of energy security, and the important leadership that Hungary is playing on the Eastern Partnership Initiative, and our strong support for Hungary's efforts in that respect. We discussed the Western Balkans and the importance of our working together, the partnership between the United States and the EU to help all the countries of the Western Balkans achieve their rightful place in the European and transatlantic structures, and how we can work together to help assure that that comes about. I expressed appreciation for the leadership role that Hungary is playing on the issue of Roma integration, which is something that is a very important issue for all of us, and Hungary has shown great leadership on that as well. So all in all, we had a really rich exchange of views, and look forward to the upcoming NATO summit as a chance to reaffirm the central importance of NATO as part of our common security, as well as our partnership on the other issues that we discussed today. A kérdések, akkor először a... Igen, bocsánat. Kiegészítést, amint azt az előbb ígértem. A látogatás azért is nagyon fontos, mert világossá teszi azt, hogy az Amerikai Egyesült Államok érdeklődése a közép-európai térség, ezen belül Magyarország iránt változatlan és erős. Ezen belül természetesen tudjuk azt, hogy a Nyugat-Balkán európai integrációja az elsősorban európai feladat, és a nyugat-balkáni országoknak a stabilitás szempontjából a legfontosabb tényező az, hogy rendelkeznek az Európai Uniós tagságnak a perspektívájával.
Egyidejűleg azonban, és erre a mai megbeszélések során is felhívtam a figyelmet, nagyon lényeges az, hogy az Egyesült Államok továbbra is jelen maradjon ebben a térségben, és segítse ezt a folyamatot. Mi bízunk abban, és biztosak vagyunk abban, hogy az Egyesült Államok érdeklődése nem csökken sem Közép-Európa, sem pedig a Nyugat-Balkán iránt. Ez a látogatás és a mai megbeszélésünk ennek is bizonyítéka. Egy másik megjegyzés, amit még szeretnék tenni, az a transzatlanti kapcsolatokat illeti. Mi úgy érezzük, hogy a transzatlanti kapcsolatoknak a jelenlegi globális rendszerben egyre nagyobb a jelentősége. Sokat beszélünk azokról a nagy változásokról, átrendeződésekről, geopolitikai, gazdasági változásokról, amelyek ma a világban végbe mennek, de kevesebbet szólunk arról, hogy ezeknek a változásoknak a fényében a transzatlanti összetartozás és szövetség jelentősége nem csökken, hanem nő. Ezt fogjuk megállapítani a NATO kül- és honvédelmi minisztereinek a jövő heti ülésén, és minden bizonnyal erre a következtetésre fog jutni majd a lisszaboni NATO csúcs is. Mindezek a megbeszélések, amelyeket külügyminiszter helyettes úr most itt a térségben folytat, azt hiszem, hogy ezeket a következtetéseket alapozzák meg. Köszönöm szépen. Akkor a magyar távirati irodának van egy kérdése. The Hungarian News Agency has a question. You're visiting Bratislava today. Did you discuss some problematic questions between Hungary and Slovakia, the Slovak state language law and the Hungarian double citizenship question? Well, what we did discuss was the importance of enhancing regional and sub-regional cooperation on the many challenges that the countries of this region face. And I'm having the opportunity on this visit to visit 3 of the Visegrad 4, and I've been encouraged in learning from the Minister about the efforts of all the countries of this region to address common challenges, whether it's energy security or dealing with the Western Balkans or strengthening our transatlantic ties. And so in that sense, we talked about the cooperation between Hungary and Slovakia as partners in dealing with these common challenges, as well as a partner of the United States. Sorry. What do you expect from the presidency with regard to the European Union's Eastern Partnership Program? In next year, we have perhaps the most important summit, that of the Eastern European partner. Well, I'm very encouraged and excited about this initiative by Hungary, because I think it is critically important that we continue to fulfill our vision of a healthy, integrated Europe that leaves opportunities for all the countries of Europe, particularly those to the east of our partners now in NATO and the European Union. We have strong ties to many of those countries as well, but in partnership, having the idea of putting energy behind this and looking for ways to strengthen ties between Europe and its eastern neighbors is really critical for the economic interest of Europe, as well as the countries themselves, for security in the region, and for building a Europe that's whole and free. And so I think this is a very timely and important initiative. The United States is very pleased to be a friend of that process, and we intend to participate very actively in supporting Hungary in this initiative. És még egy kérdés, nem maradt idő. Viktor, Magyar Hírlap. Külügyminiszter úr, szóba került a fokozott terrorfenyegetettség kérdése Európában, és hogyha igen, akkor van-e arról információ, hogy ez mennyire érinti Magyarországot vagy a közép-európai régiót? A terrorfenyegetettség külön nem került szóba, és én azt hiszem, hogy itt a lényeg az, hogy megőrizzük a nyugalmunkat, és egyben erősítsük az együttműködésünket transzatlanti keretekben, európai keretekben, globális keretekben a terrorizmussal szembeni harc területén. Én mindenkitől inkább nyugalmat kérek, az illetékes szervek végzik a munkájukat, együttműködnek egymással, és én azt hiszem, hogy ilyen körülmények között elsősorban a közvéleménynek a megnyugtatása a feladat, és természetesen a fenyegetés az permanensen fönnáll, és azért vannak az állami szervek,
és a legkülönbözőbb intézmények, hogy ezzel fölvegyék a harcot. Köszönjük szépen. If I could just add, first of all, I echo the minister's sentiments. I think he's put it exactly right. I think the fact that I'm here and so many of my colleagues are visiting Europe for important meetings is a reflection of the fact that we do think there's no reason for people to change plans or to take any out of the ordinary measures. The purpose was simply to urge vigilance and caution, but we've certainly not tried to dissuade people from going about their normal business, and that's what we're here doing. It's important that we share when we can if we have reasons to be concerned with others, but we've also been very careful and very measured in what we've had to say. So I think it's important that people look at exactly what was said by our spokespeople and to follow the words of the minister, which is to take this with an appropriate measure of calmness and to continue to work together. What is important that we do have to recognize that beyond the specifics here is that there is a threat. It's a common threat that the United States and Europe face together, and our cooperation in these issues has never been better. And I think one of the things that's been most valuable about this whole experience is it's an opportunity to highlight the strong cooperation and coordination between the United States and Europe on dealing with the problem of terrorism. Thank you very much. Köszönjük szépen. Thank you.